Információink szerint 16 óra 17 perckor Püspökladányból indult az Intercity, és a keletibe tartott, amikor Karcag felé már érezhető volt, hogy nincs rendben valami. A vonat nem úgy húzott, és a mozdony belső tere az állomásra érve már füstölt is. Értesítették a tűzoltókat. Közben az utasokat sikerült lemenekíteni a vonatról, ők egy másik Intercity-vel folytathatták útjukat. Az állomásra a karcagi kunhegyesi és Berettyó újfalui tűzoltókat riasztották, akik eloltották a tüzet. A vasút áramtalanította a hármas vágány felső vezetékét a mentés idejére.